Na szóval, sziasztok, jó reggelt! Itt ilyen 9 óra körül vagyunk. December 5-én 16,5 fokban ilyen teljesen elképzelhetetlen hőmérsékletek uralkodnak itt szombat reggelenként Csepelen. Lényeg a lényeg, hogy haladunk előre a garázsprojekttel, és hát a garázsban lesz egy akna, egy szerelő akna, amit igazándiból tankokra terveztünk. Tehát egy kicsit túl lett ez tervezve, az biztos. Mind szélesség, mind hosszúság, mind mélység. Tehát amilyen dimenzióba ezt el lehetett mérni, meg el lehetett túlozni, azt nekünk sikerült. Hát igen, szóval már biztos láttatok róla fotókat, meg képeket, amiket megosztogattam. De jó lesz. Tehát nem szép, de funkcionírt. Használni lehet majd. Már rá is próbáltam az autót egyébként, meg majd valószínűleg ma orral is rá fogom próbálni. Szóval azzal nincs gond, de lehetne kicsit szűkebb, akkor azért könnyebb lenne ráparkolni. De hát ez van. Egy kicsit félek attól, hogy nem néztünk utána, hogy mit és hogyan kell csinálni. Fogalmunk sem volt, nem volt tapasztalatunk sem, tehát igazándiból ezt így józan paraszti észből csináltuk. Meg mindent mi csináltunk, tehát a betonozást, a mindent mi csináltunk. Szóval olyan is, de a lényeg, hogy nem raktunk alá sem ilyen vízzáró fóliát, sem alulra a betonba, sem a falakba, sehova. Tehát ez így, ahogy van, így a föld így ki lett ásva, bele lett rakva rács, azt majd látszódni fog, mert sajnos nem lett hibátlan a beton, tehát mondjuk sok helyen, majd mindjárt lemegyünk és akkor lent is látszódni fog, de ott például a sarokba, ott is látszódik, hogy ott volt egy adag föld, amit nem tudott a beton szétnyomni, és a földnek a helyét, azt ugye a föld az kitöltötte a helyet, úgyhogy ott nem lett beton. Ez ettől függetlenül nem baj, mert ugye a vashoz ez 1,90 mély, 1,90 mély, el se érem fölfele az autót, mindegy. Majd ez egy másik projekt lesz, direkt azért lett ez túlszámolva, hogy inkább mélyebb legyen, mint alacsonyabb, hogy ne az legyen, hogy az autó alatt kell majd így görnyedre szerelgetni, hanem inkább az aljába majd belerakunk valamit, és akkor megemeljük. Na, szóval, ami igazándiból a mai napra jutott projekt, az volt, hogy elkezdtem körbe takarítgatni ugye most tettük rá a tetejére a betont legutoljára, és hiába takartuk le ugye ezt a vasperemet körbe, ez függetlenül belefolyt a beton így a vasba, úgyhogy azt kiszedegedtem, majd ez úgyis oda fogom vágni a videó elejére, egy ilyen timelapse-be. Azt kitakarítgattam, meg kitakarítottam az alját is, úgyhogy most legalább szép. Amennyire szép lehet egy szerelőakna. Majd a végén be lesz vakolva, meg ki lesz festve, meg lesznek benne lámpák, meg ilyesmik, szóval majd az egész profi lesz, vagy egész, azt nem mondom, hogy profi, inkább azt mondom, hogy jó lesz. Egy kicsit félek tőle, hogy mivel nem raktuk bele ezeket a vízzáró rétegeket, őszintén megvallom, egy kicsit félek tőle, hogy vizesedni fog, illetve párásodni, és abból majd fog következni az, hogy ilyen mindenféle élő lények fognak megjelenni benne. Ettől egy kicsit tartok, de majd keresünk rá valami megoldást, valami szellőztetést, vagy nem tudom. Úgyhogy a projekt következő lépése az az, hogy a garázs már meg van rendelve, az egy 1,5 hónap múlva, január második felében érkezik. Akkor fogják majd összeszerelni. Elvileg azzal semmi tennivalónk nekünk nincs. Tehát azt idehozzák, összerakják, és utána elmennek, és onnantól kezdve meg el lehet kezdeni belakni az épületet. De valószínűleg ez majd csak a tavasz beköszöntével, mondom most decemberben 16 fokba, valószínűleg majd csak a tavasz beköszöntével lehet elkezdeni beköltözni, mert meg kell nézni, hogy párásodik, stb., mert azért egyből úgy nem pakolnék bele, hogy utána 2 hét múlva idejövök, és akkor kiderül, hogy tiszta rozsda már minden. Ugye az aknáról azt még nem mondtam el, hogy ez egy 5,5 méter hosszú, és összességében ilyen 105. Átlag 104-105.
széles, mert a kivitelezésben azért voltak problémák, úgyhogy nem. Egy pár dolog hiányzik ebből az aknából, a párhuzamos, a függőleges, a vízszintes, meg a merőleges. Amit lehetett, azt elrontottunk, mindent ezzel a projekttel, tehát minden létező hibafaktort elkövettünk, mindenbe belefutottunk, úgyhogy többek közt ezt a videót ezért is csinálom, hogyha esetleg valaki majd tervezne szerelőaknát építeni magának, akkor mi az, amire figyelni érdemes. És az én hibámból tanuljatok. Szóval azt már említettem, hogy ugye nem fóliáztunk sehol, a fóliára azt mindenképp kellett volna. Azt nem tudom, vannak ilyen geofóliák, amik vízzáró, nem rohadt, stb. Azt nagyon sajnálom, hogy arra nem figyeltünk. Nem muszáj ennyire túltervezni, tehát milyen C20-25-ös betonnal csináltunk mindent. Komolyan mondom, ha az utcában lévő összes autót egyszerre így egymásra rápakolnánk, akkor sem lenne, meg sem repedne, semmi nem történne, mert ez igazándiból ilyen kamionokat, tankokat elbírna. Arról nem is beszélve, hogy nem 5 centi beton van, hanem 20-25. Ez is, tehát végig, és a fala is olyan, hogy a falba is ez legalább ilyen 35 cm széles, és duplán lett belerakva ez a rácsozat, amit meg is mutatok, igazán le is mehetek, és akkor megmutatom belülről is, hogy néz ki ez a dolog. Na szóval azt látjuk innen most már belülről, hogy hát nem szép. Igazándiból a betont, a Pumix betont, azt fogták és így belepumpálták kintről az utcáról, ugye ez innen 15-16 méter, onnan kintről beengedték ide a betont, és így beleöntötték az egészet, és látszik az igazándiból így a falakon, de mutatom inkább itt, hogy itt látszódik a leginkább, hogy nem jutott le a beton legalulra, és itt látszik, itt van egy réteg vas, és itt van mögötte a második réteg vas. Rács, a vasrácsok. És látszik, hogy beöntötték a betont, és ugye annyira nagyon siettünk, annyira nagyon menni kellett. Olyan sebességgel ment bele a beton, hogy ide egyszerűen nem jutott. Ez volt az egyik probléma, tehát az öntés sebessége, a bedolgozás sebessége, a másik probléma meg az volt, hogy ide kellett volna használni egy tűvibrátort, leengedni a rácsozatba, és ezt az egészet összevibrálni, és akkor nem lenne repedezett, ki lenne töltve mindenhol betonnal, kivéve ott, ahol ugye itt korábban föld volt, és itt a föld az területfoglaló volt, és a földet azt nem tudta arrébb tenni a beton, szóval itt konkrétan látszik az egész sarka, hogy itt megkötögettük a vasat. Szóval, ja, azt mindenképp megtanultam, hogy nem simán föl kellett volna a zsalukőből, miután kiástuk, szélesebbre kellett volna ugye ásni, zsalukővel föl kellett volna rakni az egészet, és utána a zsalukövekbe beledugdosni a vasat, és azt kellett volna kiönteni betonnal, és cserébe meg viszont párhuzamosak lettek volna, merőlegesek lettek volna, vízszintesek meg függőlegesek is. Szóval ez az OSB lapos felzsaluzás, ez nem volt egy jó megoldás. Az látszódik, hogy túl mély, úgyhogy az aljába fogok szerezni, illetve már szereztem is raklapokat, és akkor a faraklapokat ide be fogom vágni méretre, és azzal fogok emelni körülbelül egy 15 cm-t, az pont annyira elég, mert így is elérem az autó tetejét, de az a 15 cm az nagyon fontos, az nagyon-nagyon fontos. Na, hát eljött az úgynevezett nagy pillanat. Megpróbálok orral is ráállni az aknára.
Hát legalább ez is kiderült, hogy ott van egy tűzrakóhely az autó, most az autó mögött. Az úgy néz ki, hogy ezt a tűzrakóhelyet ezt majd picit arrébb kell mozgatni ahhoz, hogy nagyobb ívbe rá lehessen kanyarodni. Mert ott, ahol az a tégla van a jobb alsó sarokban, ott az már az ajtó. Tehát ilyen kis ívben nem lehet rákanyarodni. Úgyhogy ezt a tűzrakóhelyet ezt majd előrébb kell így az egészet vinni, és akkor jó lesz. Legalább ezt is megtanuljuk. Egyébként, most így az jutott eszembe, lehet, hogy a kaja miatt, hogy a tűzrakó hely az nem kell, hogy egy konstans pont legyen, tehát nem kell, hogy legyen egy tűzrakó hely igazándiból. Lehet csinálni egy ilyen mobil valami grill izét, az is tök jó. A szomszéd kutyája meg kinézi a kezemből a kaját. Belettek dobálva ide a raklapok is. A raklapoknak a tetejére fogok rakni egy ilyen csíknyi OSB lapot. Mondjuk egy olyan 60-70 centi széleseket, mint amiket oda is egyébként leraktam, azokat megfogom, ide bedobom. És akkor nincs az, hogy két léc közé lép az ember, kitöri a bokáját az aknába. Köszönöm a Hell Energy-nek, hogy szponzorálta ezt ennek a garázsnak a megépülést. Tétek, majd pont nektek nem mutatom meg, mi? Szóval így jó, mert nem töröd ki a bokádat a köztes léceken. És akkor itt van benne egy lépcső, egy nagyon picike, meg még egy. Itt jön majd ugye be az áram, vagyis hát már bent van. Vagy a szellőzés, mint a beteg állat. És akkor itt a végén van még hát egy 70 centi, ami a beton. És aztán jön első lépcső, meg a második lépcső. Itt már ugye így viszonylag éppen hogy csak elfér. Innen már tök jól lehetne dolgozni. Egyébként az első lépcsőfokról, és hogyha föllépek még egyel, akkor jön az, hogy hát, hogy már el kell fordítani az embernek a fejét, de itt hozzáteszem, hogy az autó az még egy picit magasabban kezdődik, tehát ez pont annyi, nem tudom, hogy honnan fog jól látszódni, tehát ide rakom inkább a szart. Szóval itt pont annyira fog érni, hogy valószínűleg itt kezdődik az ilyen kipufogó dob, futómű, stb. Szóval ez itt pont az a magasság, ami jó. De, ami miatt ez nagyon jó, az az, hogy ha esetleg teszem azt, alacsonyabban kéne lenni ahhoz, hogy ne így görnyedve kelljen dolgozni, amit egyébként egy óra, 2 órán keresztül ki lehet bírni, nem egy nagy dolog, és az sok idő, az sok minden elég. Akkor fogom, oda tolom a végébe az egyik réteg raklapot, azt csókolom. Szóval faszá ez jó lesz ez így. Jobb volt inkább ráhagyni, és inkább ez a megoldás, ez sokkal jobb.
mint hogy ne legyen opció arra, hogy végig görnyedve kelljen dolgozni. Nyilván az is jobb, mint egy segberugás, de ez még jobb. Mansarda Records, Matrix. Похуй, кто ты, откуда, кого ты продал. Передай мне провод, это Тольятти город. За наших выпить повод, вашим хоп тут подан. Если пиздел поломан, бляди в бэхе стонут. Извиваются, ай, как красиво пляшут. Франклин любит Даша, Франклин любит Маша. Наша Раша, гордость Россия наша. Шлю за града Йога-Мура, дом это не ваша. Ломал систему, система наебала снова. Привет вам, дядя Дима, привет вам, дядя Вова. Хип-хоп, хоми дома, Дарк, лова. Эта собака перегрызла пидоров с района. Elkezdtem kiméregetni, hogy majd a beálló részt azt hogy kell kikövezni, meg kb. Mekkora területet fog foglalni. Nem tudom, így mennyit fog látszódni, hogy egész innen oda, és úgy kanyarodik oda föl a garázshoz. Tehát van egy ilyen pici íve. Салам передал Восток, передал итог. Это вызов шок, это то, что отправляет в пот. Калина в кварце, это едет мамин панцирь. Мама знает, кто из пацанов растет засранцем. Кто брал туман, кто тут парнишка не фонтан. Кто по пятницам на первом запускает барабан. Кому в кайф баян, кому турники и брусья. Кому домой жене, кто под феном идет тусит. Кого что трусит, скоро 3 муси-пуси. Во всем вкусном вкусе запечатли на тусе. Тем, кто ели, вам хип-хоп карусели. Кто раза в 3 в неделю добирались до постели. Цветем и пахнем, мы пока еще не вспрели. Душа поет, а в окно все метут метели. Душа поет, я не умру молодым. Мой район меня прет, мой район прет тот дым. Есть те, кто рядом, есть те, кого кличу гадом. Гамура это я, обливай уши ядом. Кулак в потолок, подавай канон слуг. Я ломал бы батареи, если б только бы смог. Салам передал Восток, передал итог. Это вызов шок, это то, что отправляет в пот. Кулак в потолок, подавай канон слуг. Я ломал бы батареи, если б только бы смог. Салам передал Восток, передал итог. Это вызов шок, это то, что отправляет в пот.